Sziasztok gyerekek, én Adri vagyok, és egy GTA San Andreas-os videóval jöttem ma nektek. Itt van, látjátok. Itt van. Itt van. És most éppen, amikor még nem videóztam, akkor még itt voltam. És ez itt nagyon messze volt. Most meg ideértem. Itt na mindegy, kezdjük is, nem húzom az időt. Na, be van lőve a kamera, remélem látjátok tisztán. De ez csak egy pár perces videó volt, mert az előbbi videó az nem tudom miért, de leállt. Szóval ma volt vagy 11-12 perces, de ez már rövid lesz, olyan 5-6 perces. Úgyhogy... Bocsánat, így figyelem az órát. 26 lefele! Ahogy én nyertem, beszalottam. Nyálam beszaladt. Állítsátok meg! Ez egy közönséges bűnöző, ez a cross motoros, vagy mi? Jó, cross motor! Húzás lefele. Na, valahogy csak megszereztem a mocit. Menj már! Jéha! Jaj! Hoppa! Jó, van még 2 percnél tartom. Oszta! Ez szép karambol volt. Nem mondom. Sanchez, ezt tudjátok mi? Cross motor. Jó, nem is láttam. Welcome. Menj már innen! Jaj! Oh, megyek a falon. Wow! Wow! No, át akarok menni! Na. Na még egy percig veszem azt. Vagy több. Hoppá! Hoppa! Hoppa! Jó, azt a... Jaj.
Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot. Ha meg nem, akkor meg nem lesz több videó, mert nincs meg a 10 like. Na mindegy, azért mondtam, hogy 10 like, mert nem akarok olyan szemtelen lenni, mint a többi videós, az még egyszer, egyik videós 100 000 lájkot kért. Na mindegy, pásztok. Vagyis császtok.